Megy. Jó napot kívánok! Per estét, ki mikor néz, per reggelt, ki mikor néz, Per este, per délután, per délutáni és este közötti órákban. Szóval minden, amit el tudtak képzelni. Hát igen, ők az utca vitézei. Zsidók, Hogy szállni, te jó ég! az olán cigányok. Már átlépték a 15 km-i, bocs, csak 7-et. 7 km per óra. De jó ég, micsoda sebesség! Most pedig látok egy felderítő autót. Ellenség, lessá! Hallod? Ellenség, lessá! Amint láthatjuk, itt van ez a sebes járgány. Levettük. Jól van. Oké. Okay. Az elmúlt. És ott megy ez a két zsidó. Na. Nem lesz hosszú ez a videó, úgyhogy csak annyit szeretnék mondani, hogy ha fúj a szél, akkor Nem hideg tudom van. lejjebb venni a közelítést. Na, sikerült. Még egy bit. Utca sebes. Az utca sebesség. Olyan 8-as metró, csak felüljel. Meg két szökés. Nem nagyon próbálkozzatok ilyen vitézséggel, mint a kontraszt bicikli. És az utca sebese cím. Na, Aztán kifagyott a videó. na jó van akkor. Szevasztok. Ez is megvolt. Jó van, jó van. Na. Ha látták. Várj, álljunk meg. Viszont hallásra mindenki. És látták.